30, 6 right, into jump and crest. Aztán 50-es sima bal. 50-es sima bal, aztán sima jobbra. 50-es sima bal, sima jobb, és 50-re jobb 3. Hadd menjen, és jobb 3. Tegyed le, amennyire tudod, de tudod. Mondtam, hogy keresem a partot. Bal 3, aztán jobb 6. Jobb 6. Úgy, hadd menjen, jobb 6. 50-re jobb 2, aztán 50, emelj jobb egy tovább. 50, emelj jobb egy tovább, aztán 30 a bal 3 fél, mert jobb 2, tovább, bal 3, jobb 2, bal 3, azaz és jobb 2, úgy, amennyire tudod, azaz, jobb 2, és 50-re bal 5, 50-re bal 5, itt lesz a bal 5, azaz, bal 5, azaz, 50-re jobb 2, 50-re bal 2, 50-re jobb 2, bal 2, 50 fölfelé dobál majd, 50 fölfelé dobál, és 50-re jobb 2 megint, jobb 2, és aztán bal 22, kicsit mert itt van egy kis dobáló, kicsit aztán jobb 22, aztán egészen jobb 22, és majd a puszkapban 4000-rel bal 22, a puszkap után 4000-rel bal 22, bal 22, és meg 4000 bal 22, 50-re jobb 22, az mennyit? Jobb 22, tegye be a harmadikat, és ugrok, húztad el egy kicsit, hogyha tudod, jobb 22, azaz, 500, és utolsó látom majd, átlátom, és a 200. Lehetett volna egy kicsit, nem számít, négyes lassító, tudod? Azaz, számít. 50 föl, 50 föl, négyet végben, bal 3 fő. Négyet végben, ugrannál négyet végben, bal 3 fő. Négyet végben, mehetett volna négyet, bal 3 fő. Bal 3 fő, aztán jobb egy hosszú, és aztán lefelé. Jobb egy hosszú, aztán lefelé. És a buszon után át, ott a buszon, és aztán át, és bal 33. Ez a buszon még átfűzött. Buszon átfűzött, aztán abban átfűzött, bal 33. Most! Azaz, bal 33. Bal 33. Azaz, utána jobb, 111 hosszú. Jobb, 111 hosszú, és kicsit 111 hosszú, kicsit 111 hosszú, kicsit aztán lefelé, utána, 111 aztán bal, azaz, megettél, jó volt! 300, és jobb egy fő, 300, jobb egy fő, aztán elállt, után, és az után egy 50, és 112, vigyázz, még átfelé, ez egész jó.